furcsa helyzet állt elő az én életemben, hogy nagyszerű tanáregyéniségeknél tanulhattam, vagy járhattam kurzusra, de a végső énekesi egyéniségemet egyedül kellett megtalálnom. Kezdetben Schulz Katalinnál kezdtem énekelni, aki rendkívüli módon bátorított, és az én kis pici vékonyka hangomban meghallotta a lehetőséget, és rögtön egy év énektanulás után Forrai Zsuzsanna fölvett magához a tanárképző intézetben. És ez azért volt érdekes, mert ő Jurkovics Mária korának legnagyobb koloratúrszoprányának a leánya. És ő felvetette nekem azt, hogy nekem van affinitásom a koloratúr énekléshez, de belül nem volt affinitásom hozzá. Én egy nagy drámai tragikának képzeltem el magamat, aki mindenképpen szenved, és valami egészen hatalmas, kolosszális hang jön ki belőle, és nagyon nehezen értettem meg, hogy sajnos van egy realitás, hogy az én fizikai adottságaim nem ilyenek, és a tanulásban sem tartok ott, hogy a volumenbe komoly növekedést érjek el. Első éves főiskolás voltam, és Földes Imre tanár úr megjutalmazta azokat, akik a zenetörténet vizsgán kiválóan szerepeltek, így 6-unkat kivittek Salzburgba, és az ünnepi játékokon, azt hiszem 93-ban megnézhettünk 3 koncertet. Ebből benne volt az Arnoncourt féle Poppel megkoronázása, a Sylvia McNairrel a főszerep, ami káprázatos volt. Benne volt egy délelőtti koncert, ami az életem legnagyobb élménye volt, Lorin Maazellel, a Mahler második szimfónia, a Feltámadás szimfónia. Azt az élményt soha semmi nem tudta reprodukálni, olyannyira, hogy én magam többször is elvállaltam a Mahler második szopránszólóját, ami önmagában nem az én hangomért kiállt, de az, hogy én abban a darabban benn állhatok a zenekarban, és ezek a hangok körülvehetnek és átfolyhatnak a testemen, az egyszerűen fölülírhatatlan, és ennek a szerelmnek a kezdete itt volt Salzburgban. És aztán volt egy olyan lehetőség, Földes Imre tanár úr megkérdezte, hogy ez nincs is az igazi programban, de hát itt van Jessie Norman, a híres szoprán énekesnő, és dalestet ad. Igaz, hogy egy kicsit furcsa műsort, mert van benne Hindemith, meg Poulenc, meg jó, hát egy kis Schumann is, nem az én törzsrepertoárem, de hogy van-e kedvem vele elmenni, és hogy jegyet kaptunk, de nem a Festspiele nagy színpadához, hanem ma a színpadon ülhetünk a művésznő mellett, egészen pontosan mondjuk 6 méterre tőle. És én ilyen közelről nem láttam még élő énekesnőt, nemhogy egy világsztárt, úgyhogy joviálisan itt ültem a tanárok mellett, amikor is egyszer csak egy ilyen fuvallatszerűen elment mellettem egy jelenség, aki most már bevallhatom, hogy hatalmas, mint egy csatahajó. Jessie Norman soha nem volt fizikailag egy kicsi termet, majdnem azt mondom, hogy szélte hossza egyforma volt, de gyönyörű volt. Ezt nehéz elmagyarázni manapság, ahol a 50 kg a nemzetközi standard egy szoprán énekesnőnél, hogy szerintem Jessie Norman biztos 2-szer ekkora volt, de leírhatatlanul gyönyörű volt, és leírhatatlan kisugárzása volt, és belekezdett ebbe az egyáltalán nem könnyű műsorba, és azt éreztem, hogy a hangja, minden egyes hangja a bőrömbe csapódik, az arcomba, hogy elzsibbadt az arcom, az ember a szerelmi extázis pillanataiban érez ilyet, hogy a vér kirobban a pórusain, és akkor is azt éreztem, hogy olyan hang csapódik belém, amit egész életemben szerettem volna.
6 évre komoly zsákutcába sodort engem, mint művész, mert ezért álltam ellen annak, hogy a saját hangfajomban képezzem magam akár koloratus szopránnál, mert én minden áron azt a hangot akartam visszahallani, amit ott 93-ban a Salzburgi Festspielhaus színpadán meghallottam, és utána a lemezek tömkelegén, mert természetesen akkor Jessie Norman lemezeket kezdtem gyűjteni. Tehát majdnem azt mondom, hogy ez a fajta szellem, ez veszélyes is lehet. És az én tanáraim tisztelték annyira a függetlenségemet, hogy ezt rám hagyták. Én azt hiszem, hogy szigorúbb lennék, és ezt a fajta mindenevést, amit én magam műveltem egész életemben, megpróbáltam volna keretek közé szorítani. Forrás Zsuzsanna csak azt tette meg, hogy elénekeltette velem azokat a darabokat, sőt, én énekeltem a főiskolai egyik vizsgán Gildát, vagy Ékkirálynőt, és ő azt mondta, hogy ő úgy hallja, hogy ez lenne az én utam, de a tanszékvezető Králikné Rózner Melánia, főleg a lelki affinitásból azt mondta, hogy nem, hát ezt a kislányt, a Jugendlichtramat is felé kell irányítani, úgyhogy úgy jöttem ki a főiskoláról, hogy ez nem volt eldöntve. És sajnos, vagy szerencsére, nem szerepelt az a lehetőségem között, hogy elmenjek a Zeneakadémiára tovább tanulni, mert a gyerekemet akkor már egyedül neveltem, és mindenképpen munkát kellett találnom. Ezért elmentem az Operaházi eléneklésre, ahol ösztöndíjat kaptam, és elmentem Debrecenbe, ahol az első szerepem Cherubino szerepe volt, egy mezzó szerep, tehát semmiképpen sem a koloratúr irány lett azonnal használva, de vidéken az emberek nem azt éneklik, amit szeretnének, hanem azt, ami éppen nincs. Úgyhogy a következő szerepem Nanetta volt a Falstaffban, ami már egy lírai szoprán szerep, és a harmadik szerepem Olimpia volt a Hoffmann mesében, egyértelműen bravúr koloratúr szerep, mert az nem volt a színházban. Tehát ilyen szempontból a színház volt az én nagy tanítómesterem, de az én legnagyobb elveszejtő mesterem is, mert mindig azt kellett énekelni fiatal énekesként, ami éppen nem volt. És ezért szinte egy időben énekeltem Donna Elvirát és egy királynőjét, amiből az a tanulság volt, hogy egyik sem volt tökéletes. És mindig kerestem magamnak énekmestereket, akik legtöbbször színpadi példaképeim voltak. Így jártam egy ideig Németh Judithoz, így jártam egy ideig Jönnel Panteához, aki a Opera Stúdió vezetője is volt, és igazából senkiben nem volt egy pontos kialakult kép, hogy én milyen hangfajú vagyok. Mindenki az adott darabra próbált felkészíteni, amire felkérésem volt. És közben volt olyan szerencsém, hogy eljutottam Walter Perrynek a mesterkurzusára, illetve Ileana Kotrubas pont Jönnel Pántának köszönhetően meghallgatott, és egy mesterkurzusnak felelő órát tartott nekem a Fiordi Lidzsiből és Violetta szerepéből, de ezek mindig szerepspecifikusak voltak, és nem terjedtek arra ki, hogy én mi is lennék. És már vége volt az operett primadonna korszakomnak, bekerültem először újra az Opera Stúdióba, bekerültem az Operaházba, ott is pont azokat a szerepeket kellett énekelnem, amire be kellett ugrani. Tehát a Così fan tutte Fiordi Lidzsébe kellett beugrani 4 nap alatt, és akkor azt gondolták, hogy rendben van, akkor ez a kislány, ez, akkor a fajsúlyosabb Mozart szerepek felé visszük, és akkor jött a grófné, és kikerültek azok a szerepek, azok a lírai fiatal szerepek, amikor fiatal voltam, amikor ez megmutatkozhatott volna, hogy nekem minél följebb kellene énekelnem, minél virtuózabban, minél bravúrosabban, hanem bele lettem rakva egy olyan gyűjtőtégelybe, ami tulajdonképpen mindenféle szerepre alkalmassá tette az énekest. És ez eltartott bizony 2006-ig, amikor én már túl voltam a Judit sorozatokon, ami szintén mezzó szerep, és énekeltem össze-vissza, amit csak lehetett. És elérkezett az a pont, hogy most már nem lehet megállapítani, hogy ez az élet szakasz válsága volt-e, de egy nagyon súlyos asztmával elkezdtem küzdeni. Ez az asztma azt jelentette, hogy a levegő kapacitásnak a töredéke állt rendelkezésre, és mindenféle gyógyszerekkel tágították a tüdőt, ami megváltoztatta a hangot, megváltoztatta a hangszínt, az állandó köhögéstől a hangszalagok leterhelté váltak, és
így kellett helyt állni, hiszen akkor már a Magyar Állami Operaházban nem lehetett tagságot szerezni. Tehát én az egész pályafutásomat szabadúszóként éltem le, amikor azt jelenti, hogy nincs betegállomány. Nincsen olyan, hogy te beteg vagy és nem énekelsz, hogyha kórházba is kerültem az asztmával, akkor nekem saját felelősségre ki kellett jönnöm a kórházból 2 nap után, mert előadást kellett énekelni, és hiába voltam életveszélyben, meg kellett csinálni, mert akkor azért lettem volna életveszélyben, hogy nincs miből megélni. Ez egy nagyon nagy önfegyelemre szoktatott, de ezekkel a megváltozott körülményekkel kellett énekelni. És az derül ki, hogy ha nem olyan sok levegővel éneklek, nem azért, mert nem úgy szeretnék, hanem mert nem áll rendelkezésre annyi levegő, akkor a hang bizonyos tartományban szebb színű, mint előtte. De ez nem derült volna ki, hogyha erre nem kaptam instrukciót semmilyen tanártól, tehát csak és kizárólag a betegségnek köszönhetően át kellett alakítanom úgy az énektechnikámat saját magamnak, külső segítség nélkül, hogy egyáltalán énekelni tudjak, egyáltalán meg tudjak felelni a kihívásoknak. A legborzalmasabb élményem ebből, azt hiszem 2006-ban volt, amikor annyira rosszul voltam, hogy felkértek Zágrába, hogy ugorjak be egy Don Giovanniba, és beszédhangom nem volt a köhögéstől. De tudtam, hogy nekem ezt meg kell csinálnom. És elmutogattam a vonaton, az éjszakai Kusett vonaton a jegyellenőrnek, hogy hát én nem tudok beszélni, hogy ne köhögjek, és odaadtam a jegyemet, és leszálltam Zágrába, és még mindig nem beszéltem, és még mindig nem tudtam elképzelni, hogy egyáltalán énekelhető hang ki fog jönni a torkomon, ráadásul Donna Anna szerepében, ami nem egy könnyű szerep, és akkor még csak 3 éve énekeltem. Benne volt a torkomba, de előfordulhatott volna, hogy ez egy akkora rizikó, hogy akkora lelkistressz nem tudnám máshoz hasonlítani, és bementem a színházba, és csak annyi időm volt, hogy egy WC-be beskálázzak, és akkor azt éreztem, hogy érdekes, hogy egész jó hang jön ki, de olyan, mintha egy magasabb hangom lenne, mintha nem én lennék. Mint hogyha valaki más énekelne előttem, rajtam kívül, nem éreztem belül. Azt gondoltam, hogy a köhögéstől és a furdoklástól lehet, hogy a fülemhez tartó eusszakkürt nem működik rendesen, és olyan furcsán hallom magamat. És fölmentem, és mondom, nettó 3-4 nap furdoklásos köhögés után elénekeltem a szerepet részleteiben, ahol megtapsoltak, és azt mondták, hogy bravo. Akkor utána letöröltem az izzadságot, meg a halálverítéket a honlakomról, és elkezdtem gondolkodni, hogy mit csináltam másképp. És úgy tudtam megfogalmazni, hogy a saját eddigi használt hangom fölé énekeltem. Most már el tudom mondani, hogy az egész izomzat az arcomban és a gégémben belül egy fölfele törekvés, egy magasabb csengésű pozíció iránt való törekvés volt, és valószínűleg ez tudta azt eredményezni, hogy a lefárasztott gégém nem úgy működött, hanem optimálisabban működött, mint előtte. Tehát ilyen éles helyzetben kellett kitapasztalnom, hogy tudom túlélni. Sok ilyen helyzetben voltam később is, de ez volt a legextrémebb. A másik ilyen nagyon extrém helyzet volt, ami nagyjából egy-két év elteltével következett be. Hol jobban voltam, hol rosszabbul, folyamatosan énekeltem, és a nagy szerepekben benne voltak tüdőbeteg szerepek is, a Traviata és a Bohém életménye, ahol bele van írva, hogy a szereplőnek köhögnie kell. És az engem ismerők hallották, hogy ez nem egy tettetett színpadi köhögés, hanem úgymond beugrasztja az asztmát, beugrasztja azt a hörgőgörcsöt, tehát én általában 4. felvonásra már valóban fuldokoltam, valóban az a nehéz és sipoló légzés volt. Számtalan kollega ült mellettem, aki a frászt kapta, hogy ott fogok megfulladni a kezei között, mert valóban a tüdőbetegségnek egy olyan stádiuma jött elő, és akkor a színpad háta mögött a Zizike nevű öltöztetőm a hörgőtágító spréjjel koncentrikus körökbe közlekedett, hogyha én egy kicsit kidugom a díszletből a fejemet, akkor ő befúj egy hörgőtágítót.
Aztán később kiderült számomra, hogy ez a hörgőtágító gyakori használata magát az asztmát is egyre súlyosabbá tette, és aztán majd később beszélni is fogok arról, hogy gyógyultam meg, szintén az éneklés segítségével. De elérkezett azt hiszem 2008 ősze, amikor a Földi Vigyére készültem, és a Thália Színházba énekeltük, hogy a próbák alatt már nem lehetett hörgőtágítóval lefolytani, és amikor éppen nem próbáltam, akkor otthon így mereven feküdtem az ágyon, hogy ne is mozogjak, ne is legyen semmi fizikai aktivitás, akkor talán el fogom tudni énekelni az előadásokat. De a férjem nem hagyta annyiban, és ő érezte az egyik nap, hogy megérezte a saját próbahelyén, hogy itt valami oltári nagy baj készül, és felhívta az anyukámat, hogy vigyen be a kórházba. És szerencsére a kórház utcájában laktunk, a János kórházba, és akkor megmérték a véroxigén szintet, ahol közölték, hogy ez azonnali szinte életveszély, és hogy benn kell maradjak, mert összeomlik a vérkeringés. De nekem csak akkor is az volt, hogy te jóisten, nekem, azt hiszem, hogy ez csütörtöki nap volt, nekem vasárnap Földi Vigyit kell énekelnem, tehát ez nem opcionális, hogy én ezt lemondjam. És akkor beleegyeztem azt, hogy szteroid infúziót kapjak, de akkor is azt éreztem, hogy nem, valami megoldásnak kell lennie, ez így nem maradhat. És akkor ahelyett, hogy mondták, hogy most inkább mondjam le az előadást, és inkább nyugodjak bele, hogy én beteg vagyok, hogy legyen tudomásul, hogy ez egy nagyon súlyos állapot. A mellettem levő néni agyvérzést kapott a kezelés közben, és azt hiszem, hogy meg is halt. És én akkor szépen kivettem a kanült a kezemből, és felhívtam a férjemet, hogy menjünk haza. És aláírattak én vele minden papírt, hogy saját felelősség, de azt mondtam, hogy én itt nem fogok meggyógyulni, engem csak az éneklés és a színfal fog meggyógyítani. Úgyhogy elmentünk, és elénekeltem a Földi Vigyit, és föl is van véve az előadás, és én úgy éreztem, hogy valóban az életemért küzdök, mert mivel nem volt elég oxigén a fejembe, az is előfordulhatott, hogy nem jut eszembe a következő frázis, nem láttam színeket, ilyen buborékban láttam egyes embereket, a Vasagi Gyuri vezényelte ezt az előadást, és őt is fekete-fehérben láttam, és közben nem tudták a kollégák, hogy én így jöttem ki, de a férjem, aki kint állt a takarásban, ő sűrű mi atyánk mondás közben, hogy ezt valahogy túléljük, és akkor túl is értük. És jobban lettem az előadás végére, mert a Kozifán nem kell köhögni, meghalni sem, és az is segített, hogy használtam a tüdőmet, nem egy ilyen passzív állapotban volt. És aztán most ugrani szeretnénk az időben, és 2012-ben vagyunk. Ezek az állapotok hol rosszabban, hol könnyedebben, de 6 évig a társaim voltak, tehát 2006 és 2012 között én ettől egyfolytában szenvedtem, a hörgőtágítót napi 5-6 alkalommal biztos használva. Minden édesanyám elolvasott az interneten egy cikket a Buteyko módszerről, aminek az a lényege, hogy nem oxigén hiánya van a szervezetnek, hanem oxigén többlete, és valószínűleg azért alakult ki az énekléstől az asztma, mert annyira hatalmas levegőket vettem, annyira akartam nagy hangon énekelni, annyira akartam megfelelni az elvárásoknak, hogy hiperventiláció alakult ki. Az történik ilyenkor az agyban, hogy amikor az ember nagyon nagy oxigéndús levegőt vesz be, erőltetetten, és utána énekel, és már csak egyre kisebb levegőket vesz, akkor az agy jelez, hogy neki arra áll be az oxigénmérője, arra nagy, hatalmas levegőkre, és ez már nem elég, de a szervezet továbbra is pumpálja, és szeretne ilyen nagy levegőkhöz jutni, de nem fog jutni, mert a frázis közben nem lehet akkora levegőket venni. Tehát indirekt módon az asztmám okozója, most már megfejtettem, maga az éneklés volt, illetve a hatalmas levegővel való éneklés, a hatalmas nagy nyitott tártorogtár GG-vel való éneklés, és a megoldás az lehet, hogy maga a terápia arról szól, hogy az ember egy zacskóban lélegzik, és a saját széndioxidját lélegzi vissza egy pár alkalommal, ami lelassítja a légzést, és csökkenti az agyban azt az ingert, hogy nagyon sok oxigénhez jusson, és az éneklésben pedig elkezdtem sokkal kisebb levegővel, sokkal koncentráltabb vonalban énekléssel, úgymond vezetett énekléssel, nem a levegővel való énekléssel, hanem a levegőn
való énekléssel dolgozni, és mondhatom azt, hogy 2012 óta soha egyetlen egy alkalommal nem tért vissza az asztma, de ez az is kellett, hogy megtaláltam a saját szerepkörömet, és a 2010-től működök, mint koloratúr szoprán, egy-egy kivételt teszek egy-egy szerep kedvéért, de csak és kizárólag ebben a hangfajban működök, tehát azt kell mondjam, hogy az én két legnagyobb tanítómesterem az a színpad és a betegség volt.